Na, megnézzük éjszaka is. Illetve sötétbe. Viszonylag tiszta a levegő. Be kell rakni a kártyát. És elméletbe kienged. Ha vagy nem. Aha. Legutóbb nem mertem itt beszélni, mert azt hittem, vannak itt emberek, de nem volt senki gyakorlatilag, most se. Márhogy csak én vagyok. Na, nézzük, először itt látunk itt. Ez Dél-Buda, és ott a Duna. ...120 méteren vagyok. Ez itt az amit nem tudok mi. Tudom, milyen stadion. Tudom, hogy a felvételen jól látszik, hogy 100 000-ek használják éppen. Impozáns innen fölülről. Biztos olcsó ez a kivilágítás is. Se baj, ilyenünk is van. És akkor elmegyünk erre. Kicsit fúj a szél, de nem vészes. Ami nem is baj, mert akkor ugye tisztább a látvány. És itten megállunk. És mi az, amit látunk a tükröződésen kívül? Ez a Rákóczi híd. Az meg ott a mit tudom én, 9. kerület az. Ott a Művészetek Palotája, az a Villódzó Lila, mellette a Nemzeti Múzeum, amellett a KH Bank, régi munkahelyem, ez meg itt lenn bal oldalon, ez a... Fú, nem fog eszembe jutni, milyen irodatömb, milyen park. Egyébként még lehetne följebb menni 1-2 szintet. Vagy a legtetejével együtt 3-at. Egyszer majd kikötözöm magam oda. Na, és akkor nézzük még itt innen mit látni. Olyan furák ezek a járólapok, mozognak. De lehet, hogy ennek ez is a lényege, hogy ez mozogjon. Mert hát ugye ilyen magasságú épület azért már önmagában is mozog. Pláne, hogyha fújja a szél. Na, de ez az oldal az érdekesebb, és akkor elmegyek oda. Ott nincs lámpa, ami azt jelenti, hogy nem nagyon van visszatükröződés, és akkor innen talán jobban meg lehet nézni, hogy mit látunk. Így is van. Na, akkor folytassuk innen. Igen, ott megyünk tovább. Az ott a Petőfi híd, utána a Szabadsághíd, aztán a Lánchíd, ja nem, először Erzsébet híd, aztán már a Lánchídnak épp, hogy csak látom a csücskét, Gellért hegy, az meg ott a nem tudom milyen hegy. Na, megpróbálok egy kicsit ráközelíteni, valamiért elég homályos. És ennek a telefonnak a kamerája nem pontosan erre való. Most nyomkodom ezt a fényfókuszt, hogy hol jobb esetleg. És most aha, hát talán így a legjobb. Hát azért pozor ez a látvány, na. Ezt hozzá kell tenni. Megint csak mondanám, hogy Budapest, de csodás. De magasabban vagyunk, mint a Gellért hegy. Tehát a Gellért hegy
kicsit ott látszik a Gellért hegyen ugye a szobor, a szabadságszobor. Szerintem a szabadságszobor fölött lehetünk egy olyan, hát legalább egy 10-15 méterrel. Szóval Gellért hegyről nem lehet ilyen magasról letekinteni, ugye, de bár a Gellért hegyről sokkal jobban lehet látni a városközpontot, mert hát ugye közelebb van hozzá. Na jó, hát ennyit a MOL Krampusról éjszaka. Egyszer még váltott, Puskás stadion, Puskás. Ott van a stadion, ott jobb oldalon. Illetve majdnem középről kicsit jobbább. Sajnos ennek a telefonnak a kamerája ezt annyira nem szereti. Fú, most aztán nagyon sötét le. Mert átállítottam a széles látóra. Hát ez nem bírja az éjszakát. Na, még itt kukkantunk. Kis emberek, kis kocsikkal. Csanáznak. Állnak a dugóba. Ott is végig. Mert olcsó benyom. Aztán én szövegelek, közben meg kocsival jöttem majd ide. Sikerült foglalnom itt az irodaház aljába parkolót. Na, még egy mini panoráma, így elhúzom balra. Szépen lassan, csak elkezdett fázni a kezem, ezért remeg is. Legutóbbi videóban nagyon vicces a várba, ott megfogtam bal kézzel, és akkor az ujjaim meg kamera elé lógtak, annyira béna vagyok néha. Vagy mindig. Na, szóval ez volt a MOL Krampus by Night és Budapest by Night. Az az éjszaka. Sötét éjszaka. Na viszlát.